Te mit csinálsz, ha már nem használt gyógyszerekkel? Kidobod őket? Lehúzod őket a WC-n? Ezzel a te problémádat megoldod, de ez sokkal nagyobbat okozol. A hatóanyagok bekerülnek a talajvízbe és a szennyvízbe, és onnan ezeket már nem lehet kiszűrni. Így aztán bekerülnek az élővizeinkbe, például a Dunába, Mellettem látható Tisza folyóba. Vagy a Balatonba kerülnek. Környezeti vizekben található gyógyszerhatóanyagok a vizekben élő baktériumokra, növényekre, halakra, kagylókra különböző hatásokat gyakorolhatnak. Megváltoztathatja a viselkedésüket, hathat a szaporodásukra, és a túlélési esélyeket is befolyásolhatják. Számos bekerülési út elképzelhető. Egyik a szemétben kidobott gyógyszerek a hulladék lerakókba kerülnek, innen környezetbe keveredhetnek. A másik talán legjelentősebb út az a WC-be kiöntött vagy kidobott hatóanyagok, a szennyvíz hálózaton keresztül a szennyvíztisztító telepekre jut. Itt 100%-ban nem kerülnek ezek eltávolításra, így kis vízfolyásokon keresztül tavainkba, folyóinkba kerülhetnek. Ezek a hatóanyagok nagyon kis mennyiségben vannak jelen, ezért az emberre gyakorolt hatásuk egyelőre még elhanyagolható, ugyanakkor fontos, hogy folyamatosan figyeljünk arra, hogy ezek ne halmozódjanak fel, és minimalizáljuk ezt a terhelést. A Benu kezdeményezésére a 3 legnagyobb felszíni vízünkből mintát vettünk. A Tiszából, a Dunából és a Balatonból. A mintákat a Pannon Egyetem és a Pécsi Tudományegyetem szakemberei laboratóriumban kielemezték, és megdöbbentő eredményre jutottak. A Dunában ez szerint legnagyobb mennyiségben központi idegrendszeri megbetegedések kezelésére szolgáló vényköteles hatóanyagot találtak, de van itt antidepresszáns, antibiotikum, fogamzásgátló és vérnyomáscsökkentő is. Összesen 13 féle a víztisztítók által nem kiszűrhető hatóanyagot találtak benne. A Balatonból vett minták alapján főleg antidepresszáns típusú hatóanyagokat találtak. Emellett találtak még gombaölő hatásút, szorongásoldót, nyugtatószert és fogamzásgátlót is a vízmintákban. A minták elemzése során csak a Tisza folyóból 12 gyógyszer hatóanyagot mutattak ki, csak hogy a legjellemzőbbeket említsem: antidepresszáns, antibiotikum, gyulladáscsökkentő, fájdalomcsillapító. Durva, nem? Ne kelljen átkeresztelni a vizeinket. Tiszaproxen, Dunadopril, Balcsimicin. A mi vízünk ne legyen a mi gyógyszerünk. Nem használt, lejárt gyógyszereidet vidd vissza egy Benu gyógyszertárba, hogy tavaink, folyóink ne hatóanyaggal, hanem élettel legyenek tele. Benu. Bizalom, gondoskodás, egészség.